Sziasztok! Üdv újra a csatornán! A mai videóban a leggyakoribb újévi fogadalmakról lesz szó, azokról az ígéretekről, amelyeket magunknak teszünk az év utolsó napjaiban, de amelyeket legtöbbször már február előtt megszegünk. Ti szoktatok újévi fogadalmakat tenni? Ha igen, írjátok meg kommentben, mik azok, és ami még fontosabb, sikerült-e betartanotok őket? Most pedig nézzük meg, mik azok a dolgok, amelyeket a legtöbben megfogadunk szilveszterkor, és miért olyan nehéz ezeket végigvinni. Az első és talán legelterjedtebb újévi fogadalom világszerte az egészségesebb életmód kialakítása és a fogyás. Január első hetében szinte lehetetlen beférni az edzőtermekbe, annyi új arc jelenik meg egyszerre. A statisztikák szerint ez a fogadalom vezeti a listákat szinte minden országban, és nem véletlenül, hiszen az ünnepi időszak után sokan érzik úgy, hogy túl sokat ettek, és itt az ideje visszatérni a normális kerékvágásba. De vajon miért olyan nehéz ezt betartani? A kutatások szerint az emberek körülbelül 80%-a már február közepére feladja ezt a fogadalmát. Ennek egyik fő oka, hogy túl ambíciózus célokat tűzünk ki magunk elé. Azt gondoljuk, hogy ha eddig hetente egyszer sem edzettünk, akkor hirtelen áttérünk a mindennapos edzésre. Ez természetesen kudarcra van ítélve. A másik probléma, hogy túl gyors eredményeket várunk. Ha valaki fogyni szeretne, de 2 hét elteltével nem lát látványos változást, könnyen feladhatja. A pszichológusok szerint sokkal sikeresebb lehet az, aki apró, teljesíthető célokat tűz ki maga elé, például, hogy hetente 2-szer sétálni megy, vagy hogy minden nap megiszik 2 liter vizet. Ezek olyan apró változtatások, amelyek beépíthetők a mindennapokba, és ha ezeket sikerül megtartani, később lehet fokozni a tempót. A második helyen általában a pénzügyek rendbetétele és a spórolás áll. Az ünnepi időszak után sokan szembesülnek azzal, hogy túlköltekeztek, és az új év tökéletes alkalomnak tűnik arra, hogy újra gondolják pénzügyi szokásaikat. Ez a fogadalom viszonylag magas sikeraránnyal bír. Az egészséges életmódraváltáshoz képest kedvezőbbek az esélyek, de még így is az emberek mintegy 70%-a adja fel március végére. Ennek egyik legfőbb oka az, hogy sok ember nem készít konkrét pénzügyi tervet, csak annyit fogad meg, hogy spórolni fog. A konkrét cél és az ehhez vezető apró lépések hiánya miatt azonban könnyen visszatérnek a régi költekezési szokásaikhoz. A pénzügyi szakértők szerint érdemes konkrét célokat kitűzni, például, hogy minden hónapban félretesszünk a fizetésünk 10%-át, vagy hogy létrehozunk egy vésztartalékot. Azok, akik automatizálják a megtakarításaikat, például beállítják, hogy a fizetés beérkezésekor automatikusan egy bizonyos összeg átkerüljön egy külön számlára, sokkal nagyobb eséllyel tartják be a fogadalmukat. A kutatások szerint azok, akik rendszeresen követik a kiadásaikat és bevételeiket, akár egy egyszerű Excel táblázat vagy mobil alkalmazás segítségével, 3-szor nagyobb valószínűséggel érik el pénzügyi céljaikat, mint azok, akik csak fejben próbálják számon tartani a pénzügyeiket. A harmadik legelterjedtebb újévi fogadalom a rossz szokások elhagyása, legyen szó dohányzásról, túlzott alkoholfogyasztásról, vagy éppen a túl sok édességről. Ez talán az egyik legnehezebben betartható fogadalom, hiszen a függőségek és a berögzült szokások megváltoztatása komoly kihívást jelent. A statisztikák szerint a dohányosok kevesebb, mint 10%-a tud véglegesen leszokni első próbálkozásra, és általában 7-8 próbálkozásra van szükség a végleges leszokáshoz. Ez azonban nem jelenti azt, hogy lehetetlen lenne. A szakemberek szerint a fokozatosság itt is kulcsfontosságú. Ahelyett, hogy valaki egyik napról a másikra teljesen lemondana valamiről, érdemes lehet a fogyasztást fokozatosan csökkenteni, és közben valami mással helyettesíteni a káros szokást. Például a dohányosok használhatnak nikotintapaszt vagy nikotinos rágógumit, amikor jön a rágyújthatnék. Az alkohollal kapcsolatos fogadalmaknál is hasonló a helyzet. Sokan az absztinenciát tűzik ki célul, ami rendkívül nehéz lehet, ha valaki rendszeres ivó volt korábban. Az alkoholfogyasztás fokozatos csökkentése, illetve alkoholmentes napok bevezetése sokszor sikeresebb stratégia. A pszichológiai kutatások azt mutatják, hogy azok, akik egy baráttal vagy családtaggal közösen fogadják meg egy rossz szokás elhagyását, 3-szor nagyobb eséllyel járnak sikerrel, mint akik egyedül vágnak bele a változtatásba.
A negyedik helyen a több olvasás és önfejlesztés áll a fogadalmak listáján. Sokan fogadják meg, hogy az új évben több könyvet olvasnak, új nyelvet tanulnak, vagy valamilyen más módon fejlesztik magukat. Ez a fogadalom közepes sikeraránnyal rendelkezik. Az emberek körülbelül 35%-a tartja be ezt a fogadalmat legalább néhány hónapig. A legnagyobb kihívást itt általában az időhiány jelenti. Sokan úgy érzik, hogy túl elfoglaltak ahhoz, hogy rendszeresen olvassanak vagy tanuljanak. A másik gyakori probléma, hogy túl ambíciózus célokat tűznek ki, például, hogy egy év alatt megtanulnak folyékonyan beszélni egy új nyelven, vagy hogy hetente elolvasnak egy könyvet. A szakértők szerint itt is a reális célok a kulcs. Sokkal jobb naponta 20 percet olvasni, mint hetente egyszer több órát rászánni, majd aztán feladni. A rendszeresség fontosabb, mint az egyszeri nagy erőfeszítések. Azok, akik sikeresen betartják ezt a fogadalmat, általában beépítik a mindennapi rutinjukba az olvasást vagy tanulást, például reggeli közben vagy lefekvés előtt. Egy másik hasznos stratégia lehet, ha az ember konkrét könyvlistát készít előre, vagy beiratkozik egy tanfolyamra, amely külső motivációt és struktúrát ad a tanuláshoz. Az olvasóklubok vagy nyelvtanulási csoportok is segíthetnek abban, hogy az ember kitartson a célja mellett. Az 5. leggyakoribb újévi fogadalom, hogy több időt töltünk a szeretteinkkel, és tudatosabban ápoljuk a kapcsolatainkat. Az ünnepek alatt sokan rádöbbennek, mennyire fontosak a családi és baráti kapcsolatok, és elhatározzák, hogy az új évben több időt szánnak ezekre. Ennek a fogadalomnak viszonylag magas a siker aránya, különösen akkor, ha konkrét lépéseket is teszünk érte. Például sokan fogadják meg, hogy havonta egyszer családi vacsorát tartanak, vagy hogy hetente egyszer telefonálnak a távol élő szüleiknek. A nehézség itt általában abból adódik, hogy a munka és egyéb kötelezettségek mellett nehéz megtalálni az időt és energiát a kapcsolatok ápolására. A szociálpszichológusok szerint azonban ez egy olyan terület, ahol a befektetett energia többszörösen megtérül a boldogságunk és jól létünk szempontjából. A kutatások azt mutatják, hogy azok az emberek, akik erős társas kapcsolatokkal rendelkeznek, hosszabb és egészségesebb életet élnek, mint a társas szempontból elszigeteltebbek. Az is érdekes, hogy ez a fogadalom gyakran összekapcsolódik a digitális detoxszal, vagyis azzal az elhatározással, hogy kevesebb időt töltünk a képernyők előtt, és több valódi, személyes interakcióban veszünk részt. Ez különösen a járvány utáni időszakban vált népszerű fogadalommá, amikor sokan érezték úgy, hogy a digitális kommunikáció túlzottan dominálta az életüket. A 6. helyen a stresszkezelés és a mentális egészség javítása szerepel. Az elmúlt években egyre több ember ismeri fel a mentális egészség fontosságát, és megfogadja, hogy az új évben jobban odafigyel erre. Ez magában foglalhatja a meditáció elkezdését, a rendszeres relaxációt, vagy akár a terápiára járást. A statisztikák szerint ez a fogadalom meglehetősen vegyes sikerrel jár. Egyrészt sokan valóban találnak olyan stresszkezelési módszereket, amelyek beválnak nekik, másrészt viszont a stressz kezelése nem egyszeri döntés kérdése, hanem folyamatos gyakorlást igényel. Az egyik leggyakoribb hiba, amit az emberek elkövetnek, az, hogy túl sok mindent akarnak egyszerre megváltoztatni. Például elhatározzák, hogy minden nap meditálnak, naplót vezetnek és jogáznak is, ami egy idő után túl sok lehet, és végül mindent feladnak. A pszichológusok szerint itt is az egyszerűség és a fokozatosság a kulcs. Érdemes egyetlen stresszkezelési módszerrel kezdeni, például a napi 5 perces meditációval, és csak akkor bővíteni a repertoárt, ha ez már rutinná vált. Az is fontos, hogy olyan módszereket válasszunk, amelyek valóban élvezetesek számunkra. Ha valaki utálja a meditációt, akkor valószínűleg nem fog kitartani mellette, bármennyire is jót tenne neki. Ehelyett kereshet más módszereket, például a természetben tett sétát, a kertészkedést vagy a zenehallgatást. A 7. legnépszerűbb újévi fogadalom az utazás és az új élmények szerzése. Sokan fogadják meg az év elején, hogy többet utaznak, új helyeket fedeznek fel, vagy kilépnek a komfortzónájukból és új dolgokat próbálnak ki. Ez a fogadalom érdekes módon viszonylag magas sikeraránnyal jár, különösen ha konkrét terveket is készítünk a megvalósításhoz. Az utazás és az új élmények keresése gyakran összefügg a boldogságkutatással is. A pszichológiai kutatások azt mutatják, hogy az anyagi javak vásárlásánál általában több hosszú távú boldogságot okoz, ha élményekre költünk. Egy új televízió vagy telefon öröme hamar elmúlik, de egy emlékezetes utazás vagy koncertélmény évekig, vagy akár egy életen át örömet okozhat, amikor felidézzük.
Persze ez a fogadalom is nehézségekbe ütközhet, különösen anyagi szempontból, hiszen az utazás költséges lehet. Ezen kívül sokan a munkájuk vagy családi kötelezettségeik miatt nem engedhetik meg maguknak, hogy sokat utazzanak. A szakértők szerint azonban nem kell feltétlenül távoli, egzotikus helyekre utazni ahhoz, hogy új élményeket szerezzünk. Gyakran a saját városunkban vagy környékünkön is felfedezhetünk új helyeket, kipróbálhatunk új tevékenységeket. Az új élmények keresése lehet olyan egyszerű dolog is, mint egy új étterem kipróbálása, egy helyi múzeum meglátogatása vagy egy új hobbi elkezdése. A 9. leggyakoribb újévi fogadalom a digitális detox és a képernyő időcsökkentése. Az okostelefonok, táblagépek és számítógépek korában sokan érzik úgy, hogy túl sok időt töltenek a képernyő előtt, és ez negatívan befolyásolja az életminőségüket, alvási szokásaikat és személyes kapcsolataikat. A digitális detox fogadalma lehet részleges, például azt, hogy lefekvés előtt 1 órával már nem nézünk képernyőt, vagy lehet radikálisabb, például azt, hogy hétvégenként egyáltalán nem használunk elektronikus eszközöket. A statisztikák szerint ez a fogadalom meglehetősen nehezen betartható, különösen azok számára, akiknek a munkája is a képernyőhöz köti őket, vagy akik erős közösségi média függőséggel küzdenek. A technológiai függőségekkel foglalkozó szakemberek szerint a kulcs itt is a reális célok kitűzése. Ahelyett, hogy valaki teljesen lemondana a digitális eszközök használatáról, érdemes lehet konkrét szabályokat felállítani. Például azt, hogy étkezés közben vagy a hálószobában nem használunk telefont. Segíthetnek a különböző alkalmazások is, amelyek figyelik és korlátozzák a képernyőidőt. A kutatások azt mutatják, hogy azok, akik sikeresen csökkentik a képernyő előtt töltött időt, gyakran javulást tapasztalnak alvásminőségükben, koncentrációs képességükben és személyes kapcsolataik minőségében is. Sokan arról számolnak be, hogy több idejük jut olvasásra, mozgásra vagy kreatív tevékenységekre, ami összességében javítja az életminőségüket. A 10., de nem utolsó sorban fontos újévi fogadalom a rendszerezés és a szervezettebb élet. Sokan fogadják meg az új év kezdetén, hogy rendet raknak a lakásban, szervezettebben élik az életüket, és jobban gazdálkodnak az idejükkel. Ennek a fogadalomnak közepes a sikeraránya. Egyrészt a fizikai rend megteremtése, például a felesleges dolgok kiselejtezése és a megtartott tárgyak rendszerezése viszonylag könnyen megvalósítható egyszeri feladat lehet. Másrészt a rend fenntartása és a szervezettebb életvitel kialakítása hosszú távú erőfeszítést igényel. A szervezési szakértők szerint a legjobb stratégia, ha kis lépésekben haladunk, és egy-egy területre koncentrálunk. Például kezdhetjük a gardróbbal vagy a konyhával, és csak azután haladhatunk tovább más területekre. A rendszerezéssel kapcsolatos fogadalmak gyakran összekapcsolódnak a minimalizmussal és az egyszerűbb életvitellel is. Sokan rájönnek, hogy a kevesebb tárgy birtoklása és a tudatosabb fogyasztás nem csak a fizikai rendet segíti elő, hanem a mentális jóllétet és a lelki nyugalmat is. A kutatások azt mutatják, hogy a rendezett környezetben élő emberek általában kevésbé stresszesek, és könnyebben tudnak koncentrálni a feladataikra. A rendszerezés nem csak a fizikai térre vonatkozhat, hanem az időbeosztásra is. Sokan fogadják meg, hogy jobban megszervezik a napjaikat, naptárt vagy határidőnaplót vezetnek, és tudatosabban gazdálkodnak az idejükkel. Ez különösen hasznos lehet azok számára, akik úgy érzik, hogy állandóan rohannak, és nincs elég idejük a számukra fontos dolgokra. Ez volt a mai videó az újévi fogadalmakról. Remélem adtam néhány hasznos tippet is, hogyha ti is tesztek fogadalmat idén, akkor azt nagyobb eséllyel tudjátok majd betartani. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a tetszik gombot, és ha még több hasonló tartalomra vágytok, iratkozzatok fel a csatornára. Mindenképpen írjátok meg a kommentekben, hogy nektek van-e idén újévi fogadalmatok, vagy volt-e valaha olyan fogadalmatok, amit sikerült betartani. Kíváncsi vagyok, ti hogyan álltok ezzel a hagyománnyal. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, találkozunk a következő videóban.